Sziasztok, Maris vagyok, ez pedig a második Sony Vegas tutoriálom, viszont most Sony Vegasnak a 7.0-ás verziójával jelentkezem, mert leformatáltuk a gépemet, úgyhogy utána pedig csak ez ment rajta. Viszont teljesen ugyanazok találhatók meg, mint a többi Sony Vegas verzióban, csak kicsit másképpen vannak elrendezve itt a dolgok, de szerintem fel lehet mindent ismerni, meg lehet mindent találni. Na most az előző videóm az alapokról szólt, és kihagytam pár dolgot, így ezt most még megmutatnám, mielőtt később konkrét effektekbe mennék bele. Úgyhogy kezdem azzal, hogy megcsináljuk azt, amit az előző tutoriálban, hogy HD legyen a videónk. Aztán, ha ez megvan, berakunk egy Glee epizódot mondjuk. Valaki írt a kommentbe, hogy neki megy AVI videó is a Sony Vegasba, és ez így igaz, van, hogy megy, erre majd később egy másik tutoriálomban fogok kitérni. Most pedig az Event Plant szeretném megmutatni, ami itt található az epizódunknak, a videónknak a végénél, egy ilyen 4 szög, erre rákattintunk egyet, itt pedig rázumolhatunk a képre, vagy kizumolhatunk a képről, illetve forgathatjuk is a képet. Általában alaphelyzetben ez a két opció be van nyomva. Így a videónk, a képünk úgy tud mozogni, hogyha itt például a szélére rákattintunk balklikkel, és lenyomva tartjuk, és befelé húzzuk, akkor láthatjuk, hogy ez a téglalapunk megmarad, és ez szerint zoomol rá a videóra, illetve zoomol ki. Hogyha túlmegyünk ezen a fekete téglalapon, akkor láthatjuk, hogy a videó egyre távolodik, és körbe pedig fekete sáv jelenik meg. Ami elég csúnya, úgyhogy ezt nem nagyon szoktuk alkalmazni. Hogyha csak az első opciót nyomjuk be, akkor lehet látni, hogy az egyik szélre közelít rá. Hogyha az oldalát, akkor a másik irányba lehet látni, hogy ez így közelít. Hogyha pedig csak a második opció van benyomva, akkor például, ha az oldalát húzom, akkor a két oldal mozog, zoomol befele vagy kifele. És itt is ugyanúgy. Viszont, hogyha egyik opciót sem nyomom le, akkor csak az oldal mozog, amit én húzok. Viszont vannak beépített alapfunkciók itt fölül a presetnél. Négy opció közül választhatunk. Ugye így láthatjuk, általában a telefonok vesznek fel így. Mindegyik videóra más kell. Általában ezt a negyediket, a widescreen-t szoktuk használni, mert így eltűnik mindenféle csúnya fekete folt. És még van ugye ez az Academy. Most nekünk a widescreen kell, és akkor itt még forgathatunk, amit úgy tudunk megcsinálni, hogy ide kívülre visszük az egerünket, ahol egy majdnem körbeérő nyilat láthatunk, az balklikkel lenyomjuk, lenyomva tartjuk, és jobbra vagy balra elforgatjuk. Így lehet látni, hogy bármerre tudjuk forgatni a videót. Megfordítani a videót, hogy ez a pasas pák jobb oldalt legyen, és nem bal oldalt, azt úgy tudjuk megcsinálni, hogy benyomjuk a második opciót itt, és itt elhúzzuk, és átmegy. És megforgatjuk, és ott is van. Ennyi az egész. Ezt a nézetet elmenthetjük ezzel a ment és Save Preset gombbal. Ezután azt szeretném még megmutatni, hogy videót megmutattam, hogy lehet vágni az előző tutoriálomban, viszont nem csak ilyen kijelölés cuttal lehet vágni, amit mutattam, hanem úgy is, hogy mondjuk ide kattintok balklikkel egyszer, és megnyomom a billentyűzeten a
az S, mint Sándor betűt. És ketté is szedte, el is vágta. Ennyi az egész. Utána még azt szeretném megmutatni, hogy tudunk másképp másolni egy részletet, mert nem csak úgy tudunk, hogy jobb-klik, copy és beillesztés, ugye megnyomtam a Ctrl-V-t, hanem úgy is tudunk, hogy lenyomjuk a Ctrl-t, és közben a bal egérgombbal rákattintunk a részre, és húzzuk. És itt van még egyszer a rész. Ezt bármennyiszer megtehetjük. És ezt vissza is csinálhatjuk a visszagombbal, vagy simán jobb klik, delete. Ezután még azt szeretném megmutatni, hogy a programon belül a hangot, hogyha hallgatunk valamit, hogyha elindítjuk a play-t, akkor a hangot így tudjuk állítani, hogy milyen hangosan hallgassuk a programon belül, és hogyha ha mentjük a videót, akkor körülbelül középre kell rakni, mert az a jó hangerő, ami nekünk kell. Az nagyon fontos, hogy így kell lementeni, vagy akár leghangosabb is lehet, mert azt később a nézők le tudják halkítani, viszont a felénél lejjebb ne vigyük a hangot. A Sony Vegas-ban nem csak videót, hanem képet is tudunk szerkeszteni, tehát képet is behúzhatunk, de videóból is tudunk egy képet kivágni, és azt lementeni. Ide kattintottam, és utána megnyomom ezt, Save Snapshot to File. És így lementem, Save. És lementettem ezt a képet. Hogyha effekteket, és itt a kép, hogyha effekteket rakok a videóra, és úgy mentem le a képet, akkor ugyanazok az effektek rajta lesznek a képen. Most még azt szeretném megmutatni, hogy a hangsáv, hogyha nem kell nekünk, mert csak a videó kell, akkor azt meg tudjuk úgy is oldani, hogy ezt szépen lehúzzuk, vagy ezt az egész sávot eltüntetjük úgy, hogy delete track. Ezt ugye vissza tudjuk csinálni. Akkor érdemes lehúzni a sávot, hogyha mondjuk ez a második résznek a hangja, ennek a második résznek a hangja már kell nekünk, viszont az elsőnek nem. Hogyha egyik se kell, akkor viszont delete track. De ezt vissza is tudjuk csinálni, hogy visszahúzzuk a sávot. És ezt ugyanúgy meg tudjuk csinálni a képnél is. Lehúzzuk a képet, vagy jobb klik, delete track. Most visszacsináljuk. Még azt tudom megmutatni, hogy a Sony Vegas-on belül tudom ezeket az ablakokat mozgatni ezekkel a pontoknak a segítségével. Ki tudom húzni, nem nagyon ajánlatos mozgatni őket, belekavarodhat az ember, csak mutatom, hogy így el lehet velük szórakázni. Hogyha nem tetszik a Sony Vegas-nak a berendezése, akkor te magad is átállíthatod, de szerintem ez így teljesen megfelel. Ha szeretnénk még egy tracket a programunkba, akkor ide az üres részre jobb klikkelünk, és vagy insert audio track, vagy insert video track, ugye attól függ, hogy zene sáv kell nekünk, hangsáv, vagy videósáv, mondjuk most nekünk videósáv kell. Akkor itt mindig fönt jelenik meg nekünk az üres sáv. Ide mondjuk szöveget szeretnénk berakni, akkor ide kattintunk jobb klikkel, és insert text media. És rögtön megjelenik nekünk ez a doboz, ez az ablak, ahol beírhatjuk bármit, amit szeretnénk, tutoriál mondjuk. Itt most nem fogok ebben nagyon belemenni, esetleg majd később, csak annyi, hogy itt ugye, mint egy bármilyen más szövegdobozban tudjuk állítani a betű méretet,
a betűtípust, elég sok van, de le is lehet tölteni pluszokat, plusz betűtípusokat, hogy ferde legyen, hogy kövér legyen, mindent be tudunk állítani, és a placement, az elhelyezését is tudjuk változtatni, és properties, itt ugye a színt lehet, narancsárga az effektel, meg mondjuk itt tudok adni neki mondjuk egy fekete árnyékot, ez akkor jó, hogyha mondjuk valamilyen feliratot készítesz egy filmhez, és fehér a kép, és te meg fehérrel szeretnéd írni a szöveget, és amögé raksz egy fekete árnyékot. Ez nagyon hasznos tud lenni. Ezután még azt szeretném nektek bemutatni, most nekünk ez nem kell, hogy mondjuk be akarunk rakni még egy részt, még egy epizódot, és azt szeretnénk, hogy mindkettő látszódjon, mint egy mint az áttűnés. Mindkettő látszódik, csak halványan, vagy mindkettő ugyanolyan halványan, vagy az egyik dominánsabb. Ezt úgy tudjuk megcsinálni, most ez az audiósávok nem kellnek, úgyhogy delete track. Ugye most a legfelső epizódot láthatjuk, mert az dominál, és ezt úgy tudjuk megváltoztatni, hogy erre composition mode, erre rákattintunk balklikkel, és az alfa helyett arra megyünk, hogy screen. És itt láthatjuk, hogy mindkét videót láthatjuk. Most ugyanúgy látjuk mindkettőt, viszont ha azt szeretnénk, hogy az egyik domináljon, akkor le tudjuk húzni a képet mondjuk a feléig, és akkor ez az alsó fog jobban látszódni. És ezt meg is fordíthatjuk, akkor a felső látszódik jobban. És ezt, hogyha elindítjuk, ugyanúgy megy mindkét videó. Ezzel is jól el lehet szórakázni. Igazából megmutattam a legalapvetőbb dolgokat. Hogyha még valamit szeretnétek tudni az alapokról, akkor kérdezzetek kommentben, és mostantól gyakrabban fogok videókkal jelentkezni. A következő videómban színeffekteket fogok mutatni, utána pedig a maszkolásra fogunk rátérni. Remélem, tudtam segíteni, hogyha valami nem megy, kérdezzetek nyugodtan. Sziasztok!